Na sziasztok, itt vagyunk a helyszínen, de már lekéstük a ölést, már így hozták ide. Sokolták a malacot, meg bennünket is a reggeli ébresztővel. Tolták 1000-re. Hát elég kevesen vagyunk még, de itt van a zenekar, aki adta nekünk a reggeli ébresztőt. Na, szóval szégyen nem szégyen, életem első disznóvágásán is lekéstem a szúrásról. Állatvédők nem engedik, hogy bedők. Tessék? Állatvédők nem engedik. Ja, állatvédők nem engedik. Aha. Hát akkor tisztelet a malackának. Jó reggelt! Hogy ott van bent valahol a reggel? Ott bent van zsíros kenyér, hagymával, pogácsa, tej, a pálinka, meg már reggeli van, mert oda vagy a... Aha, jó. Na. Nézzétek a zenekar, Józsikának sem őszinte a mosolya. Tegnap este jól sikerült, a barátaink még alszanak. Sziasztok, később még jövünk.